Sziasztok, ez az Empire Total War, én meg Evridgard vagyok. Kezdünk egy új kampányt, ebbe végigjátszás lesz persze, nem semmilyen kis gameplay, az majd a bot lesz. Na hát, az a kérdés, hogy én most mivel legyek. Sok tartományból csinálok nagy hatalmat. Ott vagyok ahhoz nagy hatalmalapból. Hát... nem lesznek hazállók. Nem leszünk itt. Holland, az pici, ez nem jó. Lehet, hogy porosz. Hát kezdjünk porosszal. Milyen beállítás legyen. 40 tartomány, ez kicsi sok lesz. 15 tartomány, és inkább mondjuk a 40-nél, már csak beszereztem, aztán végeztem is. Jaj. Aztán. Csak azért csinálok erről a játékról videót, mert van kedvem hozzá, és Youtube-on alig van erről videó. Gamer kapitány csinált róla, de ő nem fejezte be. Ha ismerjék. Hát, hogyha ismerik persze. Miért nem euró? EU, nem fog EU3-azni most. Na, itt vagyunk. EU3, szerintem eludnának az nézők, de aki szereti, az majd írja meg nekem. Úgy sincsen nagy nézettségem, majd írja, ki tudja, hogy ki. Csak lehetőleg magyar legyen. Hát, hogyha magyar videót csinálok, akkor biztos magyar lesz, öcsikém. Ez igaz. Aha, ez nem is kell már is. Na. Főváros. Mindjárt. Jenny. Én vagyok. Azt látok, kivágom azt a kerülésű rekordot. Nézzük. Gazdaságunk, minden mást. Jó, ez a bevétel, ezt nem tetszik. Addig bírja az országunk. Ahhoz nem bírja. Most. Jaj, hát... Ennyi a hajózásig. Hát kapunk egy jobbat. Hát... Láttam már jobbat, ettől mindszerűen, akkor szívesen kiugnám. A franciáknak több van, de szemetek. Oké. Elsőnek csináljuk. Oké, a tartományban nem állít jól. Ide átrakni a átnevezést. Átrakni az ennyi. Oké. Azt, hogy rajtok, az azt jelenti, hogy be kell nyomnom a szünetet, mert öcsémnek volt valami kérdése. Nem, szerintem évváltás. Anglia, Franciaország, Ausztria. Na, osztrákok, az nem Ausztria. Hollandok, spanyol, holland, litván. Nem tudom miért ottománnak hívják. Ez még később van, amikor ottománoknak hívták az oszmánokkal, jól emlékszem. És még kiadtok nekem? Jaj, de cukik vagytok! Oké. Na, a jó emberek is kereskedtek velem, jól hiszem az azt jelenti. Mindjárt kiderítjük. Egy csomó dolog. Hol volt ezekkel? Kereskedjünk. Igen, ottománokkal bármikor lehet kereskedni. Osztrák, az jó, hogyha van. Nem osztrákok azok nyomalék, akik nem akarják elfogadni. Azt már fogadják persze. A kis ország.
Az úgyis mellettem van, vagy inkább azt támadjuk le. Ja. Oké, hát akkor kezdjünk egy kémmel. És dejtsünk ki pár dolgot, öljük meg őt. Ez a olyan okos ötlet. Na, sikerült magyarul. Nem tudom miért mentem ide, de menjünk vissza inkább. Na, ennek a séták nagy értelme volt. Építkezzünk egy picit, tehát támadjunk. Oké. Mondjuk a fal is rohadt jó lenne. Hát induljunk meg. Indulás. Persze támadunk. Aha. Ez valahogy nem tetszik, mert a lengyelekre kell hatni, de mindegy. Lengyelek nem olyan erősek. Persze, hát ővel nem senki is úgy mének az. Majd meglátjuk mi lesz ebből. Mondják fel! Nem mondják, hát akkor harcoljunk. Amíg várkozzunk. Mondják, akkor támadjuk a lengyeleket is. Hát úgy vicces az. Hát ide. Az milyen megy le. Adják föl, feladták, köszönjük szépen. Van pénzünk, jó? Katonából semmi nem, de ez a az jó jött. Ez nem kell, ez csak a pénz viszi, ez így csak a pénz viszi. Ez meg egy picit kell. Menjünk le lengyelekhez. Még egy picit várjunk ez a támadással. És... lehet, hogy inkább már következő részben fogok háborúzni. Nem tudom mennyi van hátra. Elkezdjük és akkor majd följökön másik részben. Hát... csak majd. Nem tudok miért beszélni. De mondjuk nem is, mert szomszédban de Na itt van, milyen szép időnk van. Nagyon szép. Jaj, vannak ágyaim is, az jó. Hát az... ja, hogy ez... hol a vár? Nem vár támadunk? Én azt hittem. Lehet, hogy valaki megtanul. Na, jó. Ja, ez a nagy vár? Hát az jó. Hát ez nagyon jó fel. Ja, van nincs még falok, akkor nagyon jó. Lovacskások ezek felállnak valahol ide, mert ők nagyon picikelek kis lovacskások. És mert én egy nagyon jó ember vagyok. Ide rakunk katonákat. Ide el tudunk valahol pakolgatni. Igen, két oldalra kell megtámadni úgyis. És két csapat mondjuk innen fog jönni. Hova? Talán már nem tudom odáig elvinni, akkor majd valahogy kell lennie. Itt van. Úgy? Rendben, álljunk már tüzel. Aha. Messze azt hittem, osztrákok. Megijedtem, ami a franc. Na. Gyalogoljunk, gyalogoljunk, gyorsabban gyalogoljunk. Mondjuk álljunk fel ide, itt már nagyon jól fog kinézni a helyzet. Gyorsan gyalogoljatok oda, vagy fussatok oda, csak ugyanaz.